Következőkben pedig Szentkuti Tamás bemutatkozik, mint riporter. Ne ájuldoz Tamás, hiszen Gazda Zoli és a Kártel nevű együttes tartott egy koncertet, jól mondom, egy koncertet, ahol elment a Tamás éjszakai órák ellenére, magát mit sem kímélve, és készítette a következő interjút. Hát sziasztok srácok, úgy hallottam, hogy a Gazda Zoli és a Kártel zötyög a szerb határ felé, de most valami más információt jutottam, hogy nem is a szerb határ felé mentek. Mi volt ez? Nem is a szerb határ felé mentünk? Szerb határ felé mentünk sokszor, de a klip az nem ott készült, az Balatonon készült. Ez volt az információ? Nem, az amerikai. Amerikai Departure hivatalnál beléptünk United States of Amerikába, és Los Angeles mellett forgattunk egy klippen a szánt. Laci még mostanon angolul is gyakorolja a kiejtéseket, de most már jobb lesz majd. Valami, egy lemez állítólag, úgy hallottuk. Állítólag olvastuk, hogy megjelent valami új lemez. És úgy, És a első helyzet rajta. és volt ez az imageváltás, hogy most a gangster korszakból átmentek ebbe a westernes témába. Váltás szó sincsen. Egyszerűen az van, hogy megint kitaláltunk egy diliséget, amivel jól elszórakoztatjuk magunkat, és ezek szerint az embereket is, reméljük. És azt énekeljük, hogy hé haver, ez egy western korszak, hé haver, itt a jó kis csúfakör. Most nagy divat az, hogy zenekarok azzal versenyeznek, hogy lehet így mondani, hogy a klipjük kinek mennyibe kerül, hány millióba. Tiétek számottevő? Ebbe a versenyben nem szállunk bele inkább. Nem, össze-vissza van ez olyan dolog, amennyiből ki lehet hozni. Hülyeség ezen versenyezni, az a lényeg, hogy a végtermék az milyen, érted? Egyáltalán klip. Hogy 1 forintból hozzuk ki, akkor annyiból. Ezért persze mindent megtettünk, mert marha vagonokba szállítottak minket Amerikáig, és ott pedig a szabad ég alatt aludtunk, kígyóbőrt ettünk is. Zoli annyi kígyót levadászott. Zakot is belőle. A magánéletben is ilyen gangsterek vagytok-e, mint ahogy azt az imidzsetek meg egyáltalán? Azok vagyunk, az egyik legmelegebb brigád vagyunk országszerte. Ha még nem hallottátok Úgy ismernek volna. minket a Dalton banda. Ahogy kiejtik a nevünket, Mindenki retteg, reszket. Vajon miért? Ezt nem... És vonatrablásokra szakosodtunk, most éppen azt próbáljuk. Bár most állnak a vonatok a nagy hó miatt, és könnyebb kirabolni őket. Nem kell utánuk lovagolni, csak fölmész. Mi vagyunk az első csapat, akire a rendőrség kiírta, hogy wanted, akarva. Mikor jelenik meg a lemez, hogy megjelente már? Miről beszélsz? Látom, nem figyelsz, nem hallottad még a lemezt. Megjelent február 9-én, Eldorado címmel is. És mennyit tudok mondani. A Hasfalmetszők című számod jutom rajta van a lemezen, és ennek van Dunaújvárosi vonatkozása is. Mi ez? Az majdnem nem lett rajta a lemezen egyébként, mert amikor a Sonyhoz bementünk tárgyalni arról, hogy legyen ez a lemez, akkor ők végighallgatták az anyagot, azt mondják, kiváló, de van egy nóta, amit nem kéne rátenni, és ez a Hasfalmetszők. És mondtuk, hogy milyen, hát ez túl erőszakos, túl durva. De ez az a Dunaújvárosi vonatkozása, hogy ezt mi egy horrorfilmhez készítettük, amit itt csinál a kiváló kis táb, aki most is itt áll a kamera mögött, például a kokáért, és azonos című filmhez készült ez a szám. Aztán nem tudom, mikor lesz belőle, Még nem láttuk. reméljük, hogy minél hamarabb majd látjuk. De mondom, az a veszély megvolt, hogy ez nem kerül fel a lemezre, de végül is ott lett. Kiharcoltuk.